a Mátyás király halála utáni Erdély. Még egy darabig az erdélyi vajda tisztét Mátyás embere, a másik kenyérmezei hős, Báthori István töltötte be, akit az új király II. Ulászló is megtartott egy ideig szolgálatában. Mivel azonban a vajda erőszakossága ellen a szászok és a székelyek fellázadtak, a király menesztette őt. Utódai közül a Drágfi Bertalan, de még inkább Szentgyörgyi Péter, s főleg Szapolyai János voltak a legjelentősebbek. A királyok érdeke az volt, hogy ha az erdélyi vajda hűséges hozzájuk, akkor tartományát teljes jogkörrel kormányozhassa. Ha kétségei vannak a királynak a vajda hűségével kapcsolatosan, akkor a király támogatta az erdélyi szászok kihangsúlyozott autonómiáját. Ami az ekkori események között a legaggasztóbb, az ismétlődő és mind súlyosabb török betörések, amelyeket még egy darabig sikeresen hárít a vitéz Temesi Ispán, Kinizsi, illetve Magyarország déli részén Korvin János, Mátyás házasságon kívüli fia. Már Hunyadi János és Mátyás idejében is voltak gondok a székely szabadság kérdésében, mert a székelyek közötti kezdeti egyenlőség fokozatosan csorbult az idők folyamán, s kialakult a székelyek soraiban is egy társadalmi és vagyoni tagozódás. Mátyás király a folyamatba megpróbált beavatkozni, s ezért király még jóváhagyta az 1466-os zabolai székely gyűlés határozatait, amely szerint a közszékelyeket nem lehet szolgaságba taszítani, csak önszántukból vállalhatnak munkát. Hasonlóan azt is elfogadták, hogy a választott tisztségekbe a közszékelyek képviselői is jelentős arányban jelen kell legyenek. Viszont a folyamat nem volt visszafordítható, s így a hármas társadalmi és vagyoni tagozódás egyre nyilvánvalóbbá vált. Voltak főemberek, előkelők, akik legalább 3 lovas katona kíséretében szolgáltak a seregben. Ezek lehettek rokonok, de akár zsoldosok is. Voltak lófők, kik maguk voltak kötelesek és képesek lovon fegyveresen szolgálni. S a harmadik csoportot alkották a gyalog vagy közszékelyek, kik gyalogosan szolgáltak a hadseregben. Akik már annyival sem rendelkeztek, hogy saját fegyveres szolgálatuk költségeit elő tudták volna teremteni, azok gyakorlatilag jobbágysorba süllyedtek. További következménye a székelyek társadalmi tagolódásának az lett, hogy a választott helyi és széki tisztségviselőket az első 2 csoportból jelölték, s a közszékelyek, gyalogok kimaradtak a vezető tisztségekből. Mivel a közszékelyek tömege hátrányosnak érezte ezt a társadalmi megkülönböztetést, amely ellenkezett a hagyományos székely szabadság gondolatával. Ezért 1505-ben Székelyudvarhelyen és a következő évben Agyagfalván székely nemzetgyűlést tartottak, ahol a katonáskodó közszékelyek tömege kiharcolta a székely egyenlőség megerősítését és azok megbüntetésének kimondását, akik a szabadság ellen vétenek. Ugyancsak 1506-ban Ulászló király elrendelte, mivel fia született, a székelyektől esedékes ököradó behajtását. Mivel több mint egy évszázada trónon levő, törvényesen uralkodó magyar királynak nem született fia, trónörököse, ezért a székely jogszokásban korábban elfogadott ökörsütési adó kiesett az emlékezetből, s a székelyek nemesi jogukra, adómentességükre hivatkozva megtagadták az ököradó beszolgáltatását, ami éppen a közszékelyekre nézve súlyos terhet jelentett. A székelylázadás ellen Tomori Pál fogarasi főkapitányt rendelték ki, de őt a székelyek legyőzték és futásra késztették. További királyi csapatok és a szászok tevékeny részvételével a székely megmozdulást leverték, de ez okul szolgált arra, hogy a székelyek a következő évben büntető hadjáratot indítsanak Szeben ellen. A székelyek lázongásai később is megismétlődnek, hol a saját előkelőik ellen, akik erőszakosan kisemmizik a közszékelyeket, 1511, vagy a székelyek ispánjának helyettese ellen, 1519. Ez utóbbi mozgalmat az erdélyi vajda és székely ispán Szapolyai János verte le. Sőt, Szapolyai az írott és a szokásjoggal is ellentétben még birtokelkobzást is elrendelt a lázadók körében, bár addig még a király sem foszthatott meg Székelyt a földjétől, az a rokonokra kellett szálljon. A század második felében sorra törnek majd ki a székely felkelések, a székely szabadságok védelmében. 1514 tavaszán a pápai tisztségre áhítozó Bakóc Tamás esztergomi érsek meghirdette a török ellenes keresztes háborút, amelynek vezetőjévé Dózsa Györgyöt nevezték ki. A Buda alatt gyülekező keresztesek, többségükben szabadságukat megszerezni óhajtó jobbágyok, egyre inkább eltávolodtak a török elleni harc gondolatától. A keresztes had elindult a déli határok felé, a török ellen,
de az otthonról jövő hírek hallatára a Marosvölgye felé vették az irányt, és több helyen összecsaptak a nemesi haderővel. Csanád, Arad, Nagylak elfoglalása után a felkelők Temesvár ostromához fogtak, ahol egy jelentősebb nemesi haderő állomásozott. A felkelőket ostrom közben hátba támadták Szapolyai János erdélyi vajda csapatai, s legyőzték őket, foglyul ejtve a vezetőket. A foglyokat megkínozták, majd kivégezték, hogy elrettentő például szolgáljanak az ország más részein még harcoló lázadóknak. A felkelés erdélyi eseményei közé tartozik még, hogy a lázadás hatására a vármegyékben csapatokba verődött jobbágyok nemesi udvarházakat támadtak meg. 2. A főseregtől levált felkelő csoport nyugatról közelítette meg Erdélyt. Egy kisebb sereg a Kőrösök völgyén hatolt be, és az erdélyi Szigethegység bányavárosait lázította fel: Abrudbánya, Zalatna, Torockó. Egy másik, jelentősebb sereg Lőrinc pap, Mészáros Lőrinc, Dózsa alvezére vezetésével Nagyvárad elfoglalása után Kolozsvár irányába támadt. Kolozsvár vezetése ezúttal óvatosabban járt el, mint 1437-ben, amikor a felkelőket beengedték a városba, később viszont az egész város bűnhődött ezért, csak a felkelő sereg vezéreit engedték a városba. A városon kívüli és vezetők nélküli sereget megtámadta és szétverte az alvajda, a városban a felkelők kapitányait pedig a városi darabontok lemészárolták. Rövidesen, ennek a felkelő seregnek a maradékai is szétszóródtak. Erdély északi és középső részén még egy darabig eltartott, amíg szétverték a kisebb lázadó csoportokat. A legsúlyosabb harcok éppen abban a térségben zajlottak, ahol a bábolnai felkelés folyt. A felkelés nem terjedt ki sem Szászföldre, sem pedig Székelyföldre. A felkelés következménye volt az 1514 évi a jobbágyok helyzetét szigorító törvények elfogadása. Ezek megtiltották a jobbágyok szabad költözködését egyik birtokról a másikra, egységesítették a földesurakkal szembeni jobbágyi szolgáltatásokat. Évi 52 naprobot, 9, pénzjáradék, ajándék, stb. 1516-ban meghalt második Ulászló király, s a kiskorú fia, második Lajos mellett gyámkodó főurakat inkább a hatalom, saját vagyonuk növelése érdekelte, mint az országnak a védelme a növekedő török fenyegetéssel szemben. Szapolyai János erdélyi vajda pályázott a királygyámja tisztségére, de ez nem sikerült neki. Vagyona egy komolyabb sereg felállítására lett volna, mint ahogy vajdai tisztségéből adódóan is elég jelentős haderővel rendelkezett, de ezt nem a hazavédelmére használta fel. Közben a törökök nem vártak, 1521-ben elfoglalták Nándorfehérvárt, s több más déli végvárat. Majd jött a tragikus 1526-os év, amikor a Szulejmán szultán jelentős haddal támadt Magyarországra, s a magyar királyi haderő csak igen lassan gyűlt a királyi táborba. Augusztus 29-én, amikor Mohácson elvérzett a középkori magyar állam, a királyi álmokat szövő Szapolyai János erdélyi vajda még csak Szeged közelében volt, tehát lekéste a mohácsi csatát. Ősszel a törökök visszavonulása után már a királyi koronáért nyújtotta kezét, és szétszakadt az ország, előbb 2-be, majd 3-ba. Magyarország tehát néhány év alatt elvesztette azokat az előnyöket, amelyekkel Mátyás király központosított állama rendelkezett, s egyre kevésbé volt képes visszaverni a fokozódó török támadásokat és az olyan belső gondokat megoldani, mint a székelyfelkelések vagy a Dózsa-György parasztháborúja. Nem voltak az országban többé olyan felelős hadvezérek és politikusok, mint Hunyadi. Befejezésképpen néhány szó Dózsa Györgyről. A különböző történelmi forrásokban szerepel Székely György, vagy a Székely Dózsa György néven is. Székely lófő családból származott, aki a török ellenes harcokban vitézkedett, s így választotta őt, a szintén alacsony sorból származó Bakóc Tamás, a keresztes hadvezetőjének. Dózsa 3 székről, Dálnok faluból származik, bár a marosszéki Magfalvai saját szülöttének vallja.